Nagyon sok olyan laboratóriumi vizsgálat van, amelyet rutinszerűen nem végeznek el az embereknél, hiszen a panaszok orientálják az orvost abban, hogy milyen vizsgálatokat kér. Viszont előfordulhatnak olyan betegségek a szervezetben, vagy kifejlődőben levő betegségek, amelyek már labor eltérésekkel járnak, de a betegnek nem okoznak panaszokat. Ilyen esetben egy széleskörű laboratóriumi vizsgálat támpontot ad az orvosnak, hogy milyen irányba vizsgálja tovább a betegeket. Budapesten vagyunk az Infoparkban. Ez a komplexum ad otthont az Abo Europe Institute hazai központjának. Az intézet a legmodernebb labordiagnosztikai szolgáltatásokat nyújtja. Ügyfelei sorbanállás nélkül juthatnak egyetlen vérvételből olyan laboratóriumi vizsgálatokhoz, amiket a társadalombiztosító nem vagy csak részben finanszíroz. Az Abo Institute-nak az egyik nagyon fontos hozzáadott értéke, hogy mindig egyénre készítünk vizsgálatsort, tehát az egyéni paraméterek alapján állítjuk be. Ez az első része, a második nagyon fontos része az pedig, hogy 150 betegségre készítünk vizsgálatokat, és azoknak a mély összefüggéseit nézzük. Tehát nem konkrétan egy célt keresünk, hanem a 150 betegségnél bármilyen összefüggéseket, ami előfordulhat a szervezetben. Itt ugye azt végezzük főként, hogy krónikus betegségek esetén jóval korábban a tünetek megjelenése előtt ki tudjuk mutatni ezeket az összefüggéseket. Hazánkban a halálozási statisztikákat vezető betegségek mindegyike szűrhető. Ennek ellenére az emberek egyre kevesebbet törődnek saját magukkal, és csak ritkán veszik igénybe a prevenciós szolgáltatásokat. Pedig a baj legtöbbször megelőzhető. Nagyon sok olyan laboratóriumi vizsgálat van, amelyet rutinszerűen nem végeznek el az embereknél, hiszen a panaszok orientálják az orvost abban, hogy milyen vizsgálatokat kér. Viszont előfordulhatnak olyan betegségek a szervezetben, vagy kifejlődőben levő betegségek, amelyek már labor eltérésekkel járnak, de a betegnek nem okoznak panaszokat. Ilyen esetben egy széleskörű laboratóriumi vizsgálat támpontot ad az orvosnak, hogy milyen irányba vizsgálja tovább a betegeket. Így az Abo Institute olyan vizsgálatokat is elvégez, amelyek eredménye akárcsak évekkel később várható betegségekre is figyelmeztet. A legfontosabb a szemléletbeli különbsége az Abónak a többihez képest, tehát mi elsősorban prevenciós vizsgálatokat végzünk, így a legnagyobb, a leghasznosabb csomagjaink azok a prevenciós csomagok. Itt kiemelném a Privát Max csomagunkat, ami ugye ezt a 150 betegséget vizsgálja, egyetlen vérvétel szükséges hozzá, és utána a szakértői, az egyedülálló szakértői rendszerünkön keresztül kerül kiértékelésre a laborérték. Ezeket szakértők validálják, és utána vezető magyar főorvosokkal lehet konzultációt végezni. Vannak még allergia paneljeink, diabetológiával foglalkozunk, anyagcserezavarokkal, metabolikus szindrómával. Vannak vállalati szűréseink, elsősorban rizikószűrések és daganatszűrések, ezek a tumormarkerek, amiket vizsgálunk a szervezetben. Ezek talán a legfontosabb összetevőink. Így a vállalati szűrővizsgálatokkal gyorsan és olcsóbban kaphat sokkal több információt, mint egy hagyományos menedzserszűrés segítségével. A vizsgálható betegségek sora szinte végtelen. Ezek között gyakran előforduló kórképek épp úgy vannak, mint ritkán diagnosztizált elváltozások. Például májbetegségek, immunológiai betegségek, bizonyos allergiás betegségek, hogy ki mire allergiás, aztán a szívérendszeri kockázati tényezők, húgysav, koleszterin, ezt ma már remélhetőleg majdnem mindenki ismeri, nem okoznak panaszokat. Valakinek magas a koleszterin szintje, attól még nem lesz panasza. De ha érelmeződés okozta szervi károsodást kap, abban az esetben már súlyos panaszok lehetősége is felvetődik. Tehát gyakorlatilag ezt meg kellene előzni, hogy ez kialakuljon, és az időben végzett laboratóriumi vizsgálat esetleges kóros eredménye ezt lehetővé teszi, hogy olyan betegségeket, vagy olyan betegségeknek a kialakulásának a gyanújára rákérdezzünk a betegeknél, családi történeteket megkérdezzük, az ő előző betegségét, illetve további egyéb vizsgálatokat végezzünk, ami ezeket a gyanúkat vagy megerősíti, vagy hát kizárja. Az pedig, hogy kell-e folytatni a vizsgálatokat, a laboreredmény dönti el. Ha valamit találunk, akkor van egy szakértői gárda,
aki segítséget tud nyújtani a pácienseknek abban, hogy mit évők legyenek, hogyan menjenek, akár vissza az állami egészségügybe, ezeknek a leleteknek a birtokában, vagy tudunk arra tanácsot adni nekik, hogy magánegészségügyi intézményeknél hol kapnak ellátást, illetve van egy ilyen háttérrendszerünk, ahol tovább küldjük a betegeket képalkotó eljárásokra és egyéb diagnosztikai eljárásokra. Így az ABO Institút segítségével már önnek is elérhető minden fontos laborvizsgálat egyetlen vérvételből. ABO Institút, az orvoslás művészete matematikai pontossággal.